Sziasztok! Én Norbizar vagyok, és most itt vagyok az kérésre kért kommandblokkos videómmal. Most nem lesz nagy videó, csak 3 kommandot megmutatok, amivel nagyon kemény PvP-sek lehettek, hogyha éppen PvP szervert csináltok mondjuk. Na, kezdjük az MLG pickaxe-el, ami magyarul Super Pickaxe. Annyit kell róla tudni, hogy rohadt gyorsan tudsz tőle futni, meg még nagyon gyorsan üt ki mindent. Így, és ilyen gyorsan fut, ami mondjuk rohadt jó. Igen, aztán ezt is leírom majd a linket, hogy hol található meg a command. Aztán van a God cucc, God felszerelés, ott kapunk egy mindenféle God Pickaxe, God Sword, God Axe, God Food, Goddess Bow, Goddess Arrow, és kapunk még God Apple-t, aztán egy egész God felszerelés, és az a jó benne, hogy 10 000 van a védelem, lövedék, tüskék, meg ilyesmi, és törhetetlen, ami nagyon jó. Na, ennek is majd leírom a kommandját, hogy kell. Nagyon erős. Creeperekkel most meg is mutatom. Vagy hát nem is kell, mert itt van sok. Oda megyek ahhoz a csontvászhoz. Igen, és egyből megöltem. Vagy ez még olyan erős, képzeljétek el, ez még olyan erős, hogy még a vidört is egy ütésből megöli. Na, hogy be is bizonyítsam, meg is bizonyítom. Gyelekomokkal meg is építem a vidört. Csak arra várok, hogy leidézze magát, addig itt az MLG pickaxe-szel futkosok. Csak most nincsen nálam, úgyhogy de az... Ja de! Akkor az MLG pickaxe-szel itt futkosok addig. Tehát ezzel az egész emeljek a világ végéig, ennyi. Sima. Ezzel simán elmenni a világ végéig. Na, utolérem saját magamat. És ilyen messzire elmentem, most meg visszamegyek. Azt hiszem, ha erre van. Hoppá, mit tűnik, eltévedtem. Nem án. Várjunk. Akkor kell nekem egy üres térkép, hogy tájékozódni tudjak. Hát ez nagyon sokat segített. Ez nem a legszélén van. Ez a közepén van. Akkor hol van? Mindegy, itt is akkor megnézem simán a cuccot. Na. Akkor jön a vidőr. Mi nem tudom miért kell futkosni, amikor még le se időződött. Ezt nem tudom milyen benne már. Na figyeljetek. Ez olyan erős, sima. Oda megyek hozzá, mi vagy. Tessék, egy ütés és már meg is van. Mindenki egy ütés és már meg is van. MLG pickaxe addig futkosok egy kicsit. Kicsit itt futkosok. Na, aztán a harmadik kommandó az nem más, mint Tudjátok, mi a harmadik kommandó? Hát persze, az, hogy váljunk Iron Man-né. Érted? Szuper, vasemberek legyünk. Majd én megnézem, hogy legyünk vasemberek. Azt mondja, ez már nem is kell nekem se, mégse. Giverek magamnak egy command blokkot. Ezt bemásolom. És jöhet az élvezet. Ez még nem próbáltam ezt a commandot, de remélem értelmes command. Iron Man. Plasma.
Akkor leveszem. Hát... Gratulálok. Inkább fej nélkül, na nézzük. Hát gratulálok nekik. Én mondok, hogy ez a command, ez semmire se való. Bár mondjuk a húgókat olyan furán dobja el. Hát kérem szépen, gratulálok neked. Szerintetek most komolyan, ez vasember? És komolyan. De mi ez egyáltalán? Jaj, ki csinálta. Értem. Na nem baj, ennyivel okosak lettünk, hogy máskor ne csináljunk ilyen. Hogy ilyen bénát. Mondjuk azért nem rossz, de hát nem jó. Mondjuk ez erős a hógolyó, most komolyan. Na mindegy, még a kedvetekért csinálok egyetlen egy commandot, de az remélem már értelmes lesz. Itt az... Na, 1.9. The Wither Storm. Csak nagyon béna. Ja, hát ez béna, és csak annyit csinál, hogy a Withert leteszi, az felturbozza. Nézzük. Nem. Na, azt a Herobrine commandot megnézem. Nézzük ezt a Herobrine commandot. Hát gratulálok neked. Hát gratulálok, nagyon ügyes vagy. Ez olyan könnyű legyőzni. Szerintem egy good armorra simán leverném. Akkor felveszem az good armort. Hé, nem a good tudtad. Egy gyémánt karot. Na nézzük, na. Gondolom, de nullázok neked egyet. Gyík! Ez meghalt? És saját maga meghalt. Én hozzá sem nyúltam. Gyorsan megölöm a személyiséget. Hát gratulálok nekik. Ez komoly, letettel, megütött, azt már meg is halt. Gyere, most nem hallom, hogy meghaj. Ne vagy, hát tudjátok, hogy idézzétek le Herobrine-t, aki saját magát megöli. Na, ennyi, kész. Jó van. Kommandókra. Na, hát semmi, gondolom a Super Pickaxe-en meg a cuccon kívül semmit se tudtatok meg újat. Gondolom, ebben nem lehetett semmi újat sem megtudni. Nem tudom, milyen ez a balta, hogy jó egyáltalán. Na, mindegy. Hát nem tudom, hogy ebből csak alig tudtatok meg valamit, de az a lényeg, hogy ez is rész. Úgyhogy kérlek a kommentbe írjátok meg, hogy folytassam ezt a sorozatot, vagy ne folytassam, vagy hogy mi legyen, mit játsszak, vagy mit csináljak. Úgyhogy itt Norbizarr voltam, sziasztok!